Tehát nem áll meg mellettünk a kutya, csak szép lassan bandukol, annyival, amennyivel mi megyünk. Rendes lépés. Láb. Lépés áll. Ugye jobb kézben a forrás, bal kéz azonnal ott van, segít a kutya fenekének. Mert a nagy dicséret. Lépés áll. Jobb át. Jobbra át. Balra át. Jobbra át. Balra át. Áthal. Próbálja utána növelni a távolságot, amit távolodik. Bocsi, figyeled, tehát nem hátat fordítasz neki, hanem körülbelül körülötte, újra a lapot állni, fekszik. A távolságot, ahol nem bizonytalanodik a kutya. Egy folyamatosan a dicséret, hogy szépen fekszik. Ügyes kutya, igen, fekszik. Nem, nem. Gyere, gyere, láb. Visszafeküdt, meg kellett volna dicsérni, nem elvinni. Most az, hogy talán túl közel vagyunk még a többiekhez. Akkor mondom neki, hogy visszafeküdt, akkor meg kellett volna dicsérni. Ügyes, ügyes, fekszik, jól van. Fekszik. Fekszik, ügyes kutya. Fekszik, nagyon ügyes. Igen, fekszik az arc. De ügyes. Nem? Fekszik. Ügyes kutya. Igen. Fekszik, nagyon ügyes. Igen,